Sziasztok! Üdvözöllek titeket újra itt a csatornámon, ebben az újabb videóban. Ez most egy ilyen nagyon pörgős vlog lesz, még hogyha nem is tűnik annak a kezdete, de mielőtt még elkezdenénk a nagy munkát, szeretném megköszönni az Alanex Kft-nek, hogy támogatta ezt a videót, az immunerősítő elixíriumnak pedig azt, hogy támogatta a mögöttem álló napokat, és hogyha többet szeretnétek megtudni erről a termékről, akkor mindenképpen maradjatok velem az elkövetkezendő 1 perc során, ahol bemutatom nektek az Alanex Kft tevékenységeit, mik kaphatóak náluk, és a weboldalukat pedig megtaláljátok majd a videó alatti leírásban. Az Alanex Kft. Egy nyíregyházi székhelyű, azt lehet mondani családi vállalkozás, amely már több mint 25 éve van jelen a piacon, és inkább közületeket látott el, vagy éppen egyedi megrendeléseket teljesítettek mindez idáig. Kínálatuk kivételesen széleskörű, ezért is döntöttek úgy, hogy megosztanák ezt még több emberrel, hiszen náluk első a minőség, és az egyediségre sem kis hangsúlyt fektetnek. Megtalálható náluk az ország legfinomabb boraitól kezdve a saját főzésű kisüsti pálinkán keresztül egészen az immunerősítő elixíriumig minden. Adalékmentes fűszerek és fűszerkeverékek olyan széles választékban, amit elképzelni is nehéz, valamint sütés-főzéshez a legkülönfélébb alapanyagok is helyet kaptak a kínálatukban. A világon egyedül ők készítenek hajlítható farosból különböző díszdobozokat, ilyen lemezre nyomtatott képeket és a dombornyomott fémcímkéiket is felismerhetjük a világ számos országában a legkülönfélébb termékeken. Ajándékcsomagjaik páratlan minőségnek örvendhetnek. Viszont termékkínálatuk és szolgáltatásaik aligha sűríthetőek néhány másodpercbe, ezért javaslom, látogassatok el újonnan megnyílt és folyamatosan bővülő webáruházaikba, amiknek linkjeit a videó alatti leírásban találjátok, illetve fizikai boltjukban is van lehetőség különféle borok és röviditalok, valamint ajándékcsomagok megvásárlására a Nyíregyháza Zimony utca 16 szám alatt. Egyébként a videó elején fogyasztott elixíriumról azt kell tudni, hogy kisgyermekek, felnőttek egyaránt fogyaszthatják, kétféle változat kapható belőle a webáruházban, hihetetlenül finom, főleg így szörpként elkészítve, és csomagban kedvezményesebb áron kaphatóak a webáruházban. Aki esetleg kúraszerűen szeretné fogyasztani, érdemesebb egyszerre beszerezni belőle egy csomagban akár 3 vagy 6. Na de kezdjünk is hozzá a munkához, sokféle feladat elvégzését fogjátok látni ebben a videóban, lesznek benne hétköznapi, mindennapos feladatok is, mint például ruhahajtogatás, pakolás, illetve olyanok is, amit mondjuk csak negyed vagy fél évente szoktam elvégezni, és őszintén szint fogok vallani mindenben, hogy nagyon-nagyon sok nem szeretem feladatot kellett elvégeznem, amit persze minden háziasszonynak én úgy hiszem, hogy illendő legalább fél évente megcsinálni, viszont előnyöm volt, mégpedig az, hogy augusztusban én már a legtöbb helyiségben ablakot pucoltam, mondjuk az egész házon körben az összes bejárati ajtót, összes, 2 van, illetve ablakokat, azokat én mindet áttakarítottam, de szerintem nem kell mondanom, hogy ugyanolyan piszkosak lettek legalábbis kívülről. Azoknak még kelleni fog egy újabb áttörlés, viszont belülről szerintem egész jó a helyzet, egész tűrhető, és ugyanígy a függönyöket is átmostam. Egyedül az étkezőben és a nappaliban nem lett leszedve a függöny, mert valahogy ott az olyan hely a házban, ahol folyamatosan ott vagyunk, és úgy voltam vele, hogy mivel az étkezőnél is még esetleg össze is lesznek addig fogdosva, hát nem minthogyha a mosás után nem lennének, de úgy voltam vele, hogy inkább még várok vele, illetve hát ugye a kanapénak a húzata is már, bár a videón nem jön át, de borzalmasan koszos volt, poros volt, és mindenképpen ki kellett mosnom, de ezzel is szerettem volna még várni, amíg lemennek ezek a melegebb idők, mert a gyerekeim bár tényleg nagyon-nagyon igyekeznek odafigyelni, de nem mindig sikerül nekik, és koszos lábbal felmásznak, de szerintem az összes többi gyerek így van vele. Nem is tudok rájuk haragudni emiatt, mert kicsik még. De nézzétek meg, hogy a kanapé is mit rejtett itt. Hát tényleg borzalmas volt, és nyilvánvalóan ez
nagy részt a gyerekek műve, meg érdeme, ha lehet így mondani, úgyhogy volt mit takarítani. Hát szerintem tavasz óta nem volt így mély takarítás itt a kanapénál, csak max így átporszívózgattam, vagy hogyha egy ilyen nagyobb égtelenkedő foltot láttam, azt így nedves ruhával áttöröltem, de ennyi volt. Aztán el is húztam a helyéről, és kiszedtem minden játékot, meg nem odavaló dolgot alóla, meg ki is porszívóztam, és hát borzalmasan szemetes volt. Na most ezt nincs mit szépíteni, ez van. Még jó, hogy van ez a kis, ez a jó nagy ipari porszívónk, ez már 7 éve szolgál minket, már 2 építkezést átélt, megélt, és mai napig nagyon jó. Én a teraszt is ezzel szoktam összeporszívózni, mert egyszerűen a sepregetéssel csak össze-vissza száll a port, meg a szél is visszafújja, tehát én inkább összeporszívózom, nagy a tartálya. Bent a házban egyébként elég szokott lenni az akkumulátoros porszívóm, amióta ez van, azóta mármint hogy amióta az újabb akkumulátoros makitám van, azóta már egyáltalán nem szoktam igénybe venni a nagy makitát bent, mert hogyha időben cserélem a tartályt és portalanítom a belsejét, akkor nagyon-nagyon jól szív, és teljes mértékben megfelel az én elvárásaimnak, amiatt nem szoktam előszedni a nagyiparit. De azért, mint látjátok, jó, hogy van ő nekünk. Szegény növénykéim is már itt fonnyadoztak, ideje volt, hogy adjak nekik egy kis vizet. Most valahogy úgy nincs növénylocsolási rutinom, vissza kellene vezetni, mert úgy össze-vissza öntöztem őket, és ez nem túl jó, mert van, amikor már csak azt látom, hogy teljesen el van fonnyadva, és lógnak a levelei, és akkor öntözöm meg, hát ez megint csak hanyagság részemről, és nem tükrözi azt, hogy egyébként meg mennyire kedvelem őket, és hálás vagyok nekik, hogy szépítik az otthonunkat, mert szerintem elég sivár lenne a háznak a belső tere, hogyha nem lennének növények, mert hihetetlenül feldobják egyébként az életterünket. Van itt egy sarok, ahol a zongora is van, itt van a férjemnek a szaxofonja is berakva, meg az én zenés felszerelésem, és bár azt most a videóban nem fogjátok látni, de miután ezt itt kitakarítottam, mert csupa poros volt az egész ott a háta mögött is, hát ide nem szoktam mindig bebújni, az az igazság, amikor takarítok, meg hát a függöny is el szokta takarni, és csak úgy benyomom a porszívót, aztán vagy kiszedi, amit kiszed, vagy nem. Hát igen. És úgy döntöttem, hogy egyrészt a gitárnak a tokját is eltettem, hogy ne porosodjon ott a sarokban, másrészt úgy döntöttem, hogy kiszedem onnan a felszerelést, és átrakom egyelőre a vendégszobába, aztán majd meglátom, hogy hol lesz, mert itt a nappaliban eléggé csúfított a helyet, hogy olyan nagy fekete hangfal, meg ott lógtak a kábelek is, sok volt valahogy, úgyhogy azt kiszedtem onnan, de hát majd
újabb következő videókban úgyis fel fog tűnni nektek, hogy az már nincs ott. Tartottam egy kis kávészünetet. Itt Peti aludt. Egyébként ezeket a napokat úgy csináltam végig, hogy Petike is itthon volt, úgyhogy ezt néhány napot vágtam össze nektek, mert nem tudtam reggeltől estig ezzel foglalkozni. Inkább alvásidőben csináltam, vagy hogyha épp el volt egyedül is, de nagy részt vele töltöttem az időmet, úgyhogy ezt pár nap alatt sikerült véghez vinnem. Be kell vallanom nektek valamit, hogy iszonyatosan mellé nyúltam a fényelteresztő függönyeimmel. Hogy miért? Hát életem függönyei egyébként gyönyörűek. Ezek az organza függönyök, ez szerintem páratlan, meseszép, felrakva is, szerintem időtálló is, mert eléggé erős anyaguk van, legalábbis én úgy gondolom és úgy látom, viszont a világon az egyik leggyűrődősebb függönyanyag, és utálom vasalni. Tehát vágytam rá, tényleg eszméletlen szép, szerintem ettől szebb függönyöm soha nem lesz, már csak azért sem, mert hogyha majd ezek elavulnak és új függönyre lesz szükségünk, akkor biztos nem a szépséget fogom előtérbe helyezni, hanem a praktikumot, és valószínűleg vagy egy zsakárd, vagy egy szablé függönyt fogok venni, amit vagy teljes mértékben vasalásmentesen fel tudok rakni, mert úgy mosom, és úgy szárítom, hogy kirúgja magát. Ez nem rúgja ki magát, ezt olvashatok ti is nyugodtan utána. Az organza függöny az nagyon-nagyon gyűrődik. Mindegy, hogy mosod, mindegy, hány fokon mosod, mindegy, hogy vízesen veszed ki, és vízesen teszed fel, vagy pedig szárítógépbe teszed, teljesen mindegy, mit csinálsz vele, brutálisan összegyűrődik, és nincs olyan, hogy ne kelljen kivasalni. Legalábbis, ha azt akarod, hogy szép legyen. Úgyhogy többet nem veszek ilyen függönyt, bár még mindig azt mondom, hogy meseszép, de sajnos nagyon nehéz tisztán tartani, karban tartani, úgyhogy valószínűleg az elavulása után típusváltás lesz, és nem fogok újra ilyet venni. De erre mondják azt, hogy mindig a saját hibáján tanul az ember, vagyis hát a legtöbb esetben, és így tudja igazán elhinni azt, hogy nincs szüksége neki arra a bizonyos dologra. Hát én már ezt nagyon-nagyon sok mindenem megtapasztaltam, így a függönyön, meg ugye ha láttátok a kávés videómat, akkor a kávéfőző is megtapasztaltam, ezt láthattátok, hallhattátok. És egyébként volt még néhány ilyen dolog, ami most épp konkrétan nem jut eszembe, de tisztán biztosan tudom, hogy voltak ilyen dolgok az életemben, de egyébként én szeretem az ilyen megtapasztalásokat, mert hogyha valaki csak mondaná nekem, akkor nem biztos, hogy elhinném, mert én azt be tudom magyarázni magamnak, hogy igenis nekem az kell, én azt gyakran fogom használni, ki fogom használni, és vissza fog térülni, úgymond az ára a gyakori használat miatt, de hát sokszor megtapasztalom, hogy nem így van. Aztán végeztem itt időközben a kanapéval, és jöhetett még egy kis frissítő ebből a bekevert immunerősítőből. Iszonyat finom, szörp helyett innem egész nap, de azért, ha őszinték akarunk lenni, akkor az árából kifolyólag nem túl jó ötlet, úgyhogy tényleg ezt inkább ilyen kúraszerűen érdemes, de én a napi adagomat elosztottam több részre, és így sikerült nekem naponta többször is innom belőle. Meg hát nyilván én kizárólag vizet iszom a nap folyamán. És hát ez egy másik reggel már, amikor így maradt a konyha, és most felfogadtam, mert most, majd látni fogjátok a videó végén, hogy nagyon szépen sikerült rendet raknom, és felfogadtam, hogy ezek után nem fogom a konyhát este úgy hagyni. Ha törik, ha szakad, ha az utolsó szuszt kell magamból kipréselnem, akkor se fogom úgy hagyni. Aztán majd meglátjuk, mi lesz. Na és hát ez viszont már a dolgozó szobám, és rendeltem a Temuról egy ilyen rólószerű valamit, mert az a probléma, hogy délután ide már nagyon-nagyon bevág a nap, mert pont így nyugszik le a nap, és
képtelenség dolgoznom a számítógép előtt, és ezzel akarom majd kiküszöbölni ezt a problémát, és most úgy látom, hogy sikerült is, bár eléggé kis könnyű, vékony anyag, úgyhogy nem tudom, hogy tartóságra milyen lesz, és a ragasztás is egy kicsit elengedett már, és vissza kellett ragasztanom, de a rögzítési módot azt lehet, hogy majd idővel meg fogom változtatni, viszont cserébe nagyon olcsó volt, talán 1200 forint volt, és annyiért viszont megérte, mert ilyen rendes Alureluxát nem nagyon szerettem volna ide venni. Úgy gondoltam, hogy ez most megteszi, aztán majd kiderül. Már a gardróbom is nagyon zavart, mert az összes nyári ruha, toppok, meg minden olyan ruhanemű, amit kifejezetten nyáron visel az ember, ott voltak felakasztva, és már nagyon-nagyon szerettem volna úgymond téliesíteni, ősziesíteni a gardróbomat, és én egyébként nem szoktam felakasztva hagyni a nyári ruhákat. Tudom, hogy ez egy plusz munka, mert majd újra ki kell vasalnom mindegyiket, de engem ez annyira nem zavar, mert sokkal kényelmesebb nekem az, hogyha meg átláthatóbb, hogyha nincs tele a gardróbom minden évszakban az összes ruhámmal, mert így tényleg átláthatóbb, és nem kell keresnem a ruháim között semmit, mert rögtön megtalálom, amit szeretnék. Írjátok meg kommentben, hogy ti is forgatjátok a szezonális ruháitokat, vagy pedig mindent hagytok úgy, ahogy van, vagy csak én vagyok ilyen mazochista. Volt itt egy ilyen szőrmés pulcsi, amiben nem voltam biztos, hogy meg akarom tartani, aztán mikor felvettem, azon csodálkoztam, hogy miért is jutott ilyen az eszembe, mert egyébként ez nem ilyen volt. Én alakítottam át azt a felső részt, mert sokkal nagyobb volt, nagyon ilyen magas volt nekem, így viszont sokkal jobb lett, és akár nadrággal, akár szoknyával egyébként egy nagyon-nagyon kellemes viselet, mert nagyon-nagyon puha az anyaga. Egyedül azt nem szeretem benne, hogy felül olyan, amilyen, mert nem túl kényelmes kabát alatt viselni, de ettől eltekintve minden más tulajdonságát nagyon-nagyon szeretem, úgyhogy úgy döntöttem, hogy mégiscsak marad, mert azért néha fel szoktam venni. Végre elérkezett egy következő nap, amikor nekiálltam felvasalni a sötétítő függönyöket. Hát nem tudom, írjátok meg, hogy ti szerettek-e függönyt vasalni, én kifejezetten utálom. Muszáj vagyok ide sötétítőt rakni, mert egyszerűen itt délután ezen az oldalon megy le a nap, és nyáron elviselhetetlen. Tehát nyáron nagyon-nagyon sokat be vannak húzva ezek a sötétítő függönyök, és egyébként a hátoldalukon már látszik is a függőleges irányban a hullámok mentén, hogy egy kicsit megszívta a nap, nem nagyon észrevehető, ezt csak tényleg így láttam, hogy vasaltam, és ki volt terítve, felrakva, abszolút teljesen újszerűnek hatnak. Viszont kértem árajánlatot redőnyre, nyilván ezekre a nagy ablakokra csak motoros redőnyt lehet rakni, mert akkora nagy, hogy nem bírná el a szalag vagy a madzag, és elszakadna, és motoros redőnyt is csak vagy osztottan, vagy pedig redőny kaput tudnának felrakni, ami nem osztott, de az osztott redőny az
több mint $500,000 lenne a 2 nagy ablakra, a redőnykapu viszont majdnem $1,000,000. Na hát ebből kiderülhet számotokra, hogy lesz-e most nekünk a közeljövőben, vagy azt lehet mondani, hogy valaha is itt ilyen redőny. Úgy döntöttem, hogy maradunk a függönynél. De szerencsére van klíma nekünk itt a nappaliba, aztán még hogyha egy kicsit jobban fel is melegedne itt ez a helyiség, akkor is le tudjuk hűteni, és egyébként nyáron sem fuldokoltunk, mert egy ilyen 25 fokra mindig sikerült levinni a hőmérsékletet. Attól lejjebb meg nem is kellett. Mivel az sem jó, hogyha túl nagy a különbség a benti és a kinti hőmérséklet között. És hát itt is láthatjátok, hogy 2 szárnyas szárító van tele ruhával, és megfogadtam a tanácsát valakinek, aki írta, hogy úgy szokta, hogy beteszi a szárítóba néhány percre a ruhát, és utána teregeti ki. Na most annyiban különbözik a tanácsától az én módszerem, hogy én nem csak néhány percet teszem be, hanem beteszem egy olyan programra, ami a legnedvesebben hagyja, és ez nekem azért jó, mert egyrészt valamennyit nyilván kivesz belőle, valamennyi nedvességet, viszont a mosógép hideg vízzel öblít, és a ruhák olyan gyűrődéssel maradnak, amilyenben a mosógép ugye forgatta őket, és a hideg víz az ugye tartósítja bennük ezt a gyűrődést. Na most, ha átteszem a szárítóba, a meleg levegő az felpuhítja a ruhákat, ezáltal újra kisimulnak, viszont még vizes marad, úgyhogy amikor kirázom, akkor könnyen kirúgja magát, és kiteregetés után tükörsimává száradnak, de ez nekem körülbelül egy ilyen 1 órás program szokott lenni a 7 kilós szárítógépembe, viszont ez a módszer nagyon-nagyon bejött, mert nem is teszem a ruhát tönkre azzal, hogy csontszárazra szárítom a szárítógépben, nem járatom hosszan a szárítógépet, amivel energiát spórolok, ezáltal ugye pénzt, ha ki is teregetem, hamarabb megszárad, és nem kell vasalni. Úgyhogy igen, ez egy kicsit ilyen túlgondolt történet, de egyébként nagyon bejött. Na, és hát a konyhaszelektálós videóban elmondtam, hogy még vár rám a fiók frontoknak, az előlapjainak a megtakarítása. Egyáltalán nem látszik a videón, hogy mennyire nagyon piszkosak voltak már, össze voltak fröcskölve, fogdosva, lefolyt rajtuk ez az amaz, volt ezeken már minden, úgyhogy ezt is meg kellett takarítanom, és ez sem éppen a kedvelt feladataim közé tartozik. Ki szereti ezt csinálni? Emelje fel a kezét. Legalább egy ilyen kommentet írjon, hogy felemeli a kezét, de szerintem nem fogok ilyen kommentet kapni. Viszont, ami nagyon tetszik nekem, hogy bár fehér a konyhabútorom, messziről abszolút nem látszik rajta, ha piszkos. Tehát kéznyomok sem, semmi. Én látom közelről és zavar, de messziről teljesen aranytisztának tűnik minden, végül is örülök, hogy ezt választottuk. Persze, ilyenkor nagy takarítás során nem csak ott takarítunk, ahol a pap táncol, hanem igyekszek én is mindent letörölni, szekrények tetejét, polcok tetejét, mert bár
nem nagy feladat, de valahogy én, és nem akarok általánosítani, mert lehet, hogy csak én vagyok ilyen hanyag, de valahogy az ilyen általános takarítások során nem mindig szoktam leszedni így a polcok tetejéről, ami rajta van, és megszállja a por, ráragad, és úgy megtelepszik a polcok tetején, és mivel nem látom, és nem szúrja a szemem, hogy poros, ezért sokszor ott hagyom. Ugyanúgy a hűtő tetejét, hát igen, a kosarak is kaptak a porból jócskán. Egyébként gondolkoztam rajta, hogy vajon megérné-e egy ilyen légtisztító kisebb berendezést vásárolni. Sok szempontból egyébként. Egy az, hogy padlófűtés van az egész házban, és elvileg jobban száll a por padlófűtés mellett, bár azért vannak ellenérvek is. A másik dolog az, hogy a férjemnek iszonyatosan erős parlagfő allergiája van. Lehet, hogy érdemes lenne mondjuk éjszakára a szobában bekapcsolni, hálószobában, amikor tombol a szezonja, vagy amiatt is, hogy a nappalinkban ugye ott nem nyitható az ablak, és ott van egy zug, ahová, ha olyasmit sütök, akkor beszorul a levegő, vagyis hát a szag. És nehezen tudom ott kiszellőztetni, és bármilyen kereszthúzatot csinálok, ott általában vagy törölközőt, vagy takarót kell, hogy forgassak a levegőben, hogy kiventiláljam onnan a megragadt szagokat. Úgyhogy nem tudom, szerintetek érdemes-e ilyet beszerezni, működik-e, hozza-e azt, amit ígér, ha igen, akkor milyen típusút, és hogy akinek van, nyilván azoktól várom a véleményt, mert akinek nincs, hát azok alig ha tudnak releváns véleményt megosztani, meg tapasztalatot, de ezt tényleg szívesen meghallgatnám, elolvasnám. És igen, ritkán használok zsíroldót, tehát nekem egy ilyen flakon zsíroldó szerintem egy évig elég, ha nem tovább, mert amikor elhanyagolódik a pára elszívónak a tisztítása, és itt most a fix részeiről beszélek, mert a kivehető szűrőbetéteket, azokat hát mondhatni rendszeresen ilyen 2 havonta meg szoktam tisztítani, egyszer befújom, és utána állni hagyom a zsíroldóban, és utána pedig beszoktam tenni a mosogatógépbe, és aranytiszták lesznek, ezek fémszűrők, tehát ez simán lehet így tisztítani. Viszont a fix részeit, azt most láthattátok, hogy előbb lefújtam, lefóliáztam, állni hagytam, és nézzétek meg, hogy milyen szép tiszta lett. Nem kellett kaparászni, vakarni, pedig már oda száradt zsírfoltok voltak rajta, és gyönyörűen lejött minden, de ne gondoljátok azt, hogy pazarlásba megy ez a fólia, mert ezt szépen elmostam utána, és eltettem olyan helyre, ahol tudom, hogy csak a takarító eszközeim vannak, és így tudni fogom, hogy ezt kimondottan erre a célra használtam, és ezután is, hogyha szükség lesz rá, akkor erre fogom használni. De szerintem sokkal jobban megéri, mint kaparászni, meg vakarni lefele, mert akárhogy egy erős vegyszerről beszélünk, de kíméletesebb ez a módszer szerintem az inox felületnek, mint az, hogyha kaparásszák. A beltéri ajtókat is egy kicsit meg kellett törölgetnem, viszont csak némelyiket, mert képzeljétek el, hogy ezelőtt vagy nem tudom, 1 vagy 1,5 hónappal az összes beltéri ajtót átmosták a nagyobb gyerekeim, a 2 nagy. Nem tudom, hogy mi oknál fogva, valamit ígértem nekik cserébe, vagy nem tudom, de lényeg az, hogy átmosták, vitték a kis lavorba a vizet magukkal, a kis kendőt, és viszonylag önmagukhoz képest, de még hozzám képest is nagyon szép munkát végeztek, de egyrészt vannak olyan ajtóink, amik gyakrabban használatosak, meg összefogdossák jobban a gyerekek, és voltak olyanok is, amit kihagytak, úgyhogy azokat meg utána kellett pótolnom, és meg kellett törölgetnem. Úgyhogy ezt is megcsináltam végre.
Hát és itt talán láthatjátok is, hogy milyen szörnyen gyűrődtek a függönyök. De hát ez nem fogja sem senki megcsinálni helyettem, és nem panaszkodni akarok, mert amúgy lehet, hogy most nem csinálnám másképp, hogyha most kellene vennem, és ha valaki mondaná nekem, hogy ez ennyit kell ezt vasalni, akkor is megvenném, mert annyira szép. De így, hogy már 2 éve nyüglődök vele, és folyamatosan egy csomó időm rámegy arra, hogy kivasaljam, így már valószínűleg, hogy nem mennék még egyszer bele, de most, hogy narrálom ezt a videót is nézem, és annyira szép. Na, nem tudom, hogy mi lesz majd, de a lényeg az, hogy még remélem, hogy jó pár évig bírni fogják. És hát itt most már lassan láthatjátok a végeredményt, felkerültek a függönyök is, és készen lett a konyha is, aminek nagyon-nagyon örülök. Igaz, hogy a sütőt belülről még meg kell takarítanom, ez még úgy kimaradt, de fáradt vagyok, elfáradtam, nem volt már kedvem, és be akartam fejezni nektek ezt a videót minél hamarabb, úgyhogy köszönöm, hogyha itt voltatok, ha tetszett nektek ez a videó, akkor mindenképpen hagyjatok egy lájkot és egy kommentet, ha valami meglátásotok, észrevételetek van. Találkozunk majd egy következő videóban, addig is puszilak titeket. Sziasztok!